A Golden Age előtt a Mars volt az emberiség legmerészebb álma. Évtizedeken át próbálták elérni, de a végső áttörés 2230-ban érkezett. A küldetés 3 tagja, Jacob Hardy, a parancsnok, Dr. Mihalova, tudományos tiszt, és Ulysses Chio, mérnök és fedélzeti specialista volt. Az Ares 1 volt az első emberes expedíció, amely a Vörös bolygóra indult, miután a naprendszerben feltűnt egy titokzatos, lebegő égi objektum. Leszállásuk kockázatos volt, a hajtóművek meghibásodtak, a kommunikáció többször megszakadt, de végül sikerült talajt élniük. Ahogy leszálltak a Noctis labirintus rideg-vörös vidékén, valami lehetetlen történt. A pilóta fülkéből kilépve egy olyan jelenet fogadta őket, ami megváltoztatta a történelem menetét. A porviharok felcsendesedtek, a hőmérséklet emelkedett, és esni kezdett a Marson. Ők voltak azok, akik elsőként látták meg az entitást, amint csendben lebegett a Mars horizontja fölött, és mintha válaszolt volna arra, hogy emberek érkeztek hozzá. Az Ares 1 csapata volt az első, aki kapcsolatba lépett vele, és ezzel megkezdődött az emberiség aranykora. A Traveler fénye hatalmas energiákat szabadított fel, a Mars légköre sűrűsödni kezdett, a hőmérséklet stabilizálódott, és az évezredes porviharok megszűntek. A bolygó terraformálása beindult. Néhány évtizeden belül a Mars már nem a halál vörös sivataga volt, hanem egy új otthon. Freehold Metropolis a fényárban úszott, kutatókolóniák születtek, mezőgazdasági biodómok nőttek ki a pusztából, és a bolygó a technológiai fejlődés központjává vált. De volt valami, ami mindennél fontosabb volt. A Mars lett a Warmind hálózat szívének helyszíne. A Braytek vállalat egy aranykor előtti biztonsági rendszert továbbfejlesztett és Vesputyinnak nevezte el. A Marson a Hellas Basin területén a Braytek Futurescape tudományos központjában dolgoztak a Warmind Projecten. Clovis Bray és tudósai olyan más technológiákat is fejlesztettek itt, mint az exotestek, tudatátviteli rendszerek, a nanobotok, vagyis a SIVA alapkutatása. Itt született meg a legendás mesterséges intelligencia, Rasputin, a világ legfejlettebb katonai védelmi rendszere. Célja egyszerű volt, megőrizni az emberiséget minden veszélytől, bármi áron. Amikor a sötétség elérte a naprendszert, eljött a kollapsz, és Rasputin rájött, hogy a harc reménytelen. 2 fontos protokollt aktivált. A Midnight Exigent protokollt, amely azt az utasítást tartalmazta, hogy állítsa le a hálózatait és rejtse el rendszereit. A Serbian Entropy protokoll aktiválásával a Hellas Basin területén egy fagyos jégpáncélt hozott létre, csapdába ejtve Soult és a Hive-ot, és közben hozzáférhetetlenné téve önmagát. A terraformálás összeomlott, a Mars visszahullott a fagyos pusztaságba, évszázadokra elnémulva. Amikor a Guardianek újra elérték a Marsot, már nem volt üres. A Cabal légiói, a Sand Eaters, a Blind Legion és a Dust Giants csapatai szállták meg a térséget. Légi támaszpontokat, bázisokat építettek, és egész városrészeket foglaltak el. A Mars nem csak fizikai csatatér volt, innen nyílt a kapu az univerzum egyik legrejtélyesebb helyére, a Black Gardenre. A Garden nem található meg a valóság térképén. Nem bolygó, nem dimenzió, hanem egy élő, érző birodalom, a valóság és a parakauzális síkok határán. A Guardian először egy Vex kapun keresztül lép be erre a helyre, amely olyan szürreális, mintha valaki más álmában járna. Asphoderia világok mindenütt, amerre a szem ellát, és a talaj idegen energiáktól lüktet. A Vexek itt már nem csak gépek voltak, hanem a Garden szolgái. A Garden szívében 3 entitását, a Soul Progeny, amit a Vex a Blackheart védelmére hozott létre, és mindegyikőjük a Vex egy-egy idősíkját képviselték, múlt, jelen és jövő. A Guardian végül legyőzte őket, de a Garden maga nem pusztult el. A Red Legion invázió után a Traveler újjáéledése óriási erőhullámokat szabadított fel. Ezek a hullámok megrepesztették a Hellas Basin jégpáncélját, Rasputin éledezni kezdett. A Warmind DLC eseményei alatt Anna Bray vezetésével a Guardian felfedezi a Braytek Futurescape-et és rátalál az éledező Rasputinra,
akit az eddigiekbe zárt Saul, Nokris és az ő által vezetett Hive támadása fenyegeti. A Guardian megvédi Rasputyint, aki teljes mértékben újraéled. A Mars újra a fény és a sötétség frontvonalába kerül. A Witch Queen idején a Mars egy másik részére visszatérünk. A Guardian egy olyan Mars szegmensre lép, ahol a múlt és a jelen a Vex által manipulált idősíkok miatt egyszerre léteznek itt. Ez a terület ad otthont az Enclave-nek, egy fegyverkovácsolási rendszernek, ahol a Guardianok egyedi fegyvereket készíthetnek maguknak. A Mars tehát egyszer jelen és múlt, a valóságba elmélyre szorult világ. A Renegades korszakára a Mars részben látható, részben időben torzult. A bolygó, a fény, a sötétség és a Vex manipulációinak kereszteződése. A Mars ma is a Destiny univerzum egyik legfontosabb helyszíne, az emberi tudás, a Warmindok és a parakauzális háborúk epicentruma. A Mars története a Destiny-ben az emberiség története is. Itt fedezték fel a Travelert, itt született meg a Golden Age, itt építették fel a Warmind hálózat szívét. Itt jött el a Collapse egyik legelső, legkeményebb csapása. Itt találkozunk először a Kaballal. Itt ébredt fel újra Rasputin, és innen indult el a fény és a sötétség eddigi legnagyobb összecsapása. A Mars ma már nem csupán egy bolygó a naprendszerben, hanem az emberiség múltjának és jövőjének kulcsa.